szó, hanem inkább benetekről, hogy hát mik a könyvolvasási szokásait, de azért ennyire nem menjünk előre. Inkább csak kezdjük ott, hogy köszönjük mindenkinek, hogy eljöttek a Bookline és az A38 a közös program sorozatának mostani állomására, amit egyébként B-oldalnak hívnak, és egész nyáron tartjuk, hogy tartsatok velünk 2 hetente, egészen szeptember 11-ig. És ma egyébként Szabó Benedek üdv neked, és köszi, hogy itt vagy. Kösz! David Foster Wallace-nak a Vételen tréfájáról beszélgetünk, ami a 90-es években nagyon-nagyon híres volt, és David azt is nyilatkozta, hogy igazából ez a 90-es évek amerikai társadalmának szólt. Te ezt ugye 2016-ban olvastad először, na akkor milyen volt? Rájöttem, hogy 15-ben, de ez az én részemről volt egy tévedés. Tegnap megnéztem a MOI oldalamat, ahol nagyon hát szorgalmasan jegyzem, hogy mit és mikor olvastam. Egyébként ez a múlt héten játszó Sallai Lacival, ez egy közös szokásunk, irtozatos statisztika mániások vagyunk, és rendszeresen jegyezzük, hogy miket olvasunk és miket nem, meg hogy miket nézünk. És rájöttem, hogy ez 2015 végén volt. És hát ennek a beszélgetésnek a legérdekesebb része igazából az, hogy nagyon sokat gondolkodtam azon, hogy mit jelentett nekem ez a regény, amikor 2015-ben először olvastam még angolul, mert akkor nem volt még magyar fordítás, és mit jelentett ez a regény, amikor tavaly a magyar fordítás megjelenésekor elolvastam a 3/4-ig magyarul is. És egy nagyon érdekes dolog történt. 2015-ben, amikor én ezt a regényt először olvastam, olyan élethelyzetben és lelkiállapotban voltam, hogy egészen döbbenetes módon rezonált bennem ennek a regénynek a legnagyobb része, és hihetetlen hatással volt rám. És én attól a pillanattól fogva, amikor befejeztem, én mindenkinek ajánlgattam, hogy úristen, egyszer majd, ha ez kijön magyarul. Ő mindenki azt mondta egyébként, hogy azért nem olvass el, mert egyrészt hosszú, másrészt angolul van. És akkor amikor megtudtam, hogy lesz fordítás, akkor mindenkinek mondtam, hogy na most, ha nem lesz kifogás, ezt muszáj elolvasni mindenkinek. És tök érdekes, nem biztos, hogy ez a legracionálisabb dolog, amit most csinálok egy ilyen rendezvényen, de el kell mondanom, hogy amikor megjelent a magyar fordítás, akkor elkezdtem olvasni, és megállapítottam, hogy nagyon jó a fordítás, Kemény Lilijék tök jó munkát végeztek, és így nem rontották el, ami egyébként például más ilyen posztmodern amerikai nagyregényeknél néha előfordul. És tényleg itt nagyon lelkes lettem, aztán elkezdtem olvasni a regényt, és azt vettem észre, hogy bizonyos részei idegesítenek. És akkor elgondolkodtam, hogy mégiscsak a fordítással van a baj, és azért elővettem az eredeti regényt, és azt is elkezdtem olvasni, és ott is idegesítettek bizonyos részek, ami az első olvasásnál még egyáltalán nem volt jellemző. És rájöttem, hogy én is nagyon sokat változtam az azóta eltelt időben, és hogy most már jóval kevéssé hatnak rám azok a dolgok, amiket az a regény bennem megérintett, hogy amivel az a regény engem megérintett 2015-ben, és ez egyáltalán nem azt jelenti, hogy én most megtagadom és sárba tiprom ezt a regényt, hanem azt jelenti, hogy nagyon érdekes dolog, hogy az ember, ahogy változik, úgy változnak számára az egyébként popkulturálisan az ő életében jelentős alkotások. És egyébként hogyan került hozzád? Úgy került hozzám, hogy én azt hiszem, hogy 2015 elején láttam a Paul Thomas Andersontól az Inherent Vice című filmet, ami engem egészen lenyűgözött. Eleve nagyon szeretem Paul Thomas Andersont, és nagyon szeretem a neo-noir-t, és nagyon szeretem a sehova nem tartó, labirintusszerű cselekménnyel rendelkező, elsősorban az atmoszférára hangsúlyt fektető filmeket. És én Thomas Pynchon nevét már nagyon sokat hallottam előtte is, de soha nem olvastam tőle semmit. És amikor az Inherent Vice-nak utána olvastam, akkor megtudtam, hogy Paul Thomas Anderson eredetileg a Gravity's Rainbow-t akarta megfilmesíteni, de hát azt ugye nem lehet. És rögtön kíváncsi lettem arra, hogy ki ez az ember, és miket írt, és miért nem lehet megfilmesíteni, és akkor egy ilyen elképesztő postmodern flash-em támadt, és elolvastam abban az évben Pynchontól szinte mindent, amit meg tudtam szerezni. A Book Depository nevű angol oldalról rendeltem egyébként a könyveket, mindenkinek nagyon ajánlom, nincsen postaköltség, és viszonylag olcsó. És aztán, amikor Pynchon megvolt, akkor természetesen előbb-utóbb az ember logikusan eljut addig, hogy kik azok, akik még hozzá hasonlítanak. Akkor olvastam Delillo-t, nem annyira tetszett, akkor elolvastam a Confederacy of Dances, és azt hiszem, hogy annak az évnek a végén nagyjából az utolsók között került a kezembe az Inherent Vice, ami megint csak egy olyan, vagy a bocsánat, az Infinite Jest, amiről megint csak azt mondták, hogy egyrészt megfilmesítetetlen, másrészt nagyon-nagyon nehéz és olvasatlan, de egyébként megéri.
És ezt szeretném itt leszögezni egyébként, hogy úgy általában a nagy regények kapcsán, és most nagy regény alatt nem csak a nagy amerikai regényeket értem, a klasszikus értem, hanem a vastag könyvek kapcsán azt szokták mondani, hogy állj meg, neki se állj, ez borzalmasan nehéz. Hát konkrétan tömegre nehéz, nézd meg, nem lehet fölvinni a buszra, hát mekkora ez a könyv. Ez általában a hülyeség. Tehát én Pincherről is ezt gondolom, és David Foster Wallace-ről is ezt gondolom, hogy borzalmasan szórakoztató regényeket ír, amiket a saját hosszuknak megfelelően egész gyorsan el lehet olvasni, és egyáltalán nem kell félni tőlük. És nem olyan, mint mondjuk Nádas Péter, amire tényleg nagyon, nagyon nagy energiákat kell fektetni. Ezek általában nagyon szórakoztató regények, amik könnyen megadják magukat, és közben egyébként intellektuálisan is stimulálnak. Tehát azt hiszem pont Eszterházy mondta a Sátán tangóról, hogy minden filmnek megvan a maga ideje, és hogyha egy film pont olyan hosszú, amilyen hosszúnak lennie kell, akkor ez nem tűnik hosszúnak. Na most az Infinite Jest kapcsán én először ezt éreztem, hogy így végigrohantam rajta, most már azt érzem, hogy egy kicsit túl van írva, de még mindig azt gondolom, hogy ez egyetlen nem bánja meg senki, aki a kezébe veszi, és ez nem olyan, mint valami rettenetes súlyt cipelni a válladon, nem olyan, mint középiskolában elolvasni mondjuk az Aranyembert, ami sokkal rövidebb és sokkal rosszabb is, szerintem, hogy legalábbis, hát na mindegy, de most nem menjünk bele. Kicsit Léci, mesélsz a történetről, mert tökre meglepő egyébként, hogy azt mondtad, hogy elsiklottál rajta először 2015-ben akkor, mert hogy mindenhol azt lehet olvasni, hogy hihetetlen nehéz. Nem azért, mert több mint 1000 oldal, hanem egyszerre novellisztikus, egyszerre olyan, mint egy regény, egyszerre valahol párbeszédek vannak benne, valahol pedig hihetetlenül bonyolult, és sok szál van, és ezek alig érnek össze. Én nem vagyok biztos benne, hogy emiatt nehéz. És aki valaha olvasott posztmodern, vagy posztmodernnek mondott, vagy posztmodern eszközökkel dolgozó regényt, vagy látott ilyen filmet, az viszonylag hamar meg tudja szokni azt, hogy mit tudom én, ugye ennek az egyik jellegzetessége az, hogy különböző műfajok között nagyon szabadon ugrál, és lehet, hogy az egyik oldalon hirtelen átvált drámába, és egy ilyen klasszikus színházi darab leíratához hasonló formában beszél, akkor a következő pillanatban átmegy valami borzalmasan vulgáris ponyvába, és a következő pillanatban pedig a legmagasabb szintű, utálom azt a szót, hogy magas irodalom, de tényleg a leggyönyörűbb passzusok vannak benne. És lehet, hogy nekem ez azért nem volt annyira nehéz, mert Pinchonnál ebből azért elég komoly dózist kaptam már előtte. Engem ez kifejezetten szórakoztat, tehát ezek az ugrálások, az, hogy az Infinite Jestben például folyamatosan hátra kell lapozgatni, mert gyakorlatilag a lábjegyzetek külön regényt alkotnak, az engem nagyon szórakoztatott. Azt is el tudom képzelni, hogy valakit ez halálra idegesít, de ez, akkor ez nem tűn nehéznek, inkább nagyon kalandosnak. Mindig nagyon, nagyon érdekes, amikor az ember felfedezi, hogy a regényeknek is van egy olyan csoportja, ami egészen másféle olvasási élmény nyújt, és egy jóval interaktívabb olvasást tesz lehetővé, mint az, ami a mi fejünkben általában a regényekről él. És akkor itt szintén visszautalnék a magyar oktatásra kötelező olvasmányokra és az Aranyemberre mondjuk. Hát itt lehet, hogy ennek is köszönhető, hogy a mi fejünkben valami egészen más él a regényekről. És amit még említettél, hogy szórakoztató volt neked, akkor ez így tiszta, ugye? Abszolút, neked teljesen szórakoztató volt. Mit tényleg sokan azt írják, maguk a fordítók is azt mondták, hogy fordítás közben nagyon sokszor elsírták magukat. Biztos, hogy én is elsírtam volna magam fordítás közben. Ennek az az egyik oka, hogy borzalmasan hosszú mondatok vannak benne, ami eleve nagyon nehezen adja magát a magyar fordítás. Nem egy nagyon jól magyarra fordítható regény. És én egyszer beszéltem az egyik fordító barátommal, és ajánlottam neki, hogy esetleg ezt is el lehetne kezdeni, és mondta, hogy ő nem szívesen kezdeni ezt el, mert tényleg több nyűg lenne vele, mint amennyit adna, úgyhogy én rendkívül tisztelem a magyar fordítókat, hogy ezt megcsinálták. De az egy egészen más tészta, hogy fordítás közben mennyi vért izzadhattak. Nem lehet ez dióhéjban, de mégis megpróbálnád esetleg, hogy bemutatnád a történetet? Hát remélem, hogy lesznek emberek, akik el fogják kezdeni, vagy elolvassák. Egyébként láttam koncert előtt egy embert, aki a regénnyel jelent meg itt. Megnyerte. Ja, nyerte meg, jó. Karácsonyra ajándékban nagyon jó lesz bárkinek. Szóval, hát... Bocsánat, inkább akkor közelítsük meg úgy a kérdést, hogy kinek ajánlanád? Hát azoknak az embereknek ajánlanám... Hú, ez nagyon szemét kérdés. Szóval, mert ez eleve diszkriminatív lesz. Az én bátyám egy olyan ember,
aki azt mondja nekem, hogy ő például egy filmet nem tud megnézni akkor, hogyha nincsen lezárva normálisan, és nincsenek a szálak nagyon logikus módon elvarva, és nincs egy nagyon átgondolt cselekmény. És azt mondta, hogy őt nagyon-nagyon idegesíti minden olyan film, ami bármilyen kérdést is nyitva hagy. Én imádom az ilyeneket. És ha valaki más is imádja az ilyeneket, akkor például neki ajánlom. Ugyanakkor ennek a regénynek egyébként egy viszonylag egyértelmű cselekménye van, hogyha az ember egy kicsit jobban belegondol. Azoknak is ajánlom, akiket érdekel a tenisz. És ezt most nagyon komolyan mondom. Ugye az Anfield Tennis Academy az egyik hely, ahol játszódik ez a regény, ez egy ilyen elit tenisz akadémia. És akkor van az Ennett House nevű ilyen félutasház, rehab. Vannak benne egyébként kanadai szeparatisták, akik... Hát eleve az egész egy ilyen fiktív... Nem szeretnék nagyon sokat spoilerezni, bár itt mondjuk nehéz is. Az egész egy ilyen fiktív akkori jövőben játszódik, ahol van egy Johnny Gentle nevű amerikai elnök. Na most például itt a valóság azért túlszárnyalta később a fikciót, mert én úgy gondoltam, hogy amikor ez a tisztaságmániás félhülye Johnny Gentle megjelent a regényben, hogy na hát ilyen amerikai elnök csak egy regényben lehet, aztán egy sokkal súlyosabb arc lett az amerikai elnök, úgyhogy néha az élet azért csaptamos válaszokat ad. És van egy, hát ez a great concavity, vagy a great convexity, a nagy konkáv, vagy a nagy konvex, ami egy olyan rész, ami az amerikai-kanadai határon, eleve máshogy hívják már ezt az államszerveződést, onnannak hívják, ott ilyen elképesztő, mindenféle nagyon szennyező hulladékot lőnek át az amerikaiak, például Kanada területére, és mind a két ország azt állítja, hogy ez nem az övé, vagy nem az ő területe. Vannak benne terroristák, vannak benne junkik, van benne nagyon sok függő, nagyon sok szó esik benne az élsportról, meg úgy általában a hírnévről, meg a teljesítményről, mint olyanról, ahhoz, hogy az ember ehhez hogy viszonyul. A depresszióról nagyon sok szó van benne, ugye ez David Fosterrel ezt elég komolyan érintette, csak úgy, mint a tenisz. Nagyon sok szó esik benne a popkultúráról, egyes részei egészen válteszi módon megelőlegezték a jelent, más részei kicsit bénák azért így visszatekintve, tehát például, ahogy David Fosterben az elképzelte a videótelefonálás, az később nem így történt, tehát a regényben úgy zaj, olyan, az regényben létezik az a videóhívás, hogy felveszel egy maszkot, ami mindig, azt hiszem, hogy mindig mosolyog, és hogy közben tudjál bármit csinálni, miközben a másikkal beszélsz, és akkor ő mindig egy ilyen teljesen neutrális arcot lásson. Meg az egész sokkal nehézkesebb, tehát például az Infinite Jest című központi alkotás, amit a főszereplőnek az apja rendezett, a The Entertainment, az a szórakozás, az, ami tényleg nagyon központi elem a regénynek, az egy ilyen cím, tehát egy olyan hordozón van, ami később azért nem, ami akkor úgy tűnt, hogy az lesz a legmodernebb dolog, hát azért most már látjuk, hogy nem ez vált valóra. Ettől függetlenül ezek az anakronizmusok nem zavarják meg az olvasás élményt. Szóval egy borzalmasan színes és nagyon, nagyon változatos regény, amiben legalább 3-4 műfaj ott van egyszerre. És ott van benne egyébként a hagyományos publicisztika is, mert a teniszről írt részek, vagy akár a depresszióról írt részek, vagy a félutáshoz életéről írt részek szerintem messze a legerősebbek, amikben a David Fosterrel az újságírói énje került előtérbe, és én hajlamos vagyok úgy gondolni, hogy ő elsősorban újságíróként volt nagyon-nagyon jó. És azt mondhatom, hogy nagyon komoly hatása volt az életedre, amikor olvasod először a zenédre? Hát az a helyzet, hogy sajnos én rengeteget olvasok gyerekkorom óta, és nagyon ritkán szivárognak át az irodalmi hatások direkt módon a számaimba. Talán az előző Galaxisok lemezen a szokásosnál erősebben történt ez. Inkább indirekt módon nyelvi eszközök terén, ami az olvasásból fakad, de hogy nem, de direkt módon az Infinite Jest biztos, hogy nem ihletett egyetlen Galaxisok számot sem. Viszont az életemre nagyon nagy hatással volt, elsősorban 2015-ben, én ezért tudom, hogy miért. Erről elég ritkán szoktam beszélni, de 15 nyarán volt egy ilyen időszakom, amikor elég gyakran előfordult, még egy ilyen multicégnél dolgoztam, és öltönyben hazamentem, aztán lementem a szemközti dohányboltba, és vettem két sört, aztán azokat megittem, akkor vettem még két sört,
ezeket a dobozokat kidobtam, hogy amire a barátnőm hazajön a munkából, nehogy lássa őket, ugye ez egy elég klasszikus viselkedés minta. És akkor előfordult, hogy mire hazajött, vettem még egy sört, és akkor úgy csináltam, mintha akkor kezdenék inni. És nem ajánlom senkinek ezt. Éreztem, hogy ez azért nem annyira van rendben. És nagyon sokat gondolkodtam ezen, és nagyon nagy problémákat okozott ez nekem, és akkor az Infinite Jest-nek egyes részei olyan elképesztő hatással voltak rám, hogy volt, hogy konkrétan elsírtam magam, pedig nem vagyok ez a nagyon síros. Legalábbis komoly dolgokon nem szoktam sírni, inkább komolytalanokon, de hogy akkor ez nagyon-nagyon erősen megérintett. És talán azért sem érintett meg most a tavalyi olvasáskor, meg most ezek az 5-6 sörös problémák nem állnak fönn, hála Istennek. És tényleg egyébként azon túl, hogy most már magyarul kijött tavaly 2018-ban, miért olvastad el? Csak azért, mert magyar, vagy pedig újra akartad olvasni, frissíteni akartad az emlékeidet? Mindenképpen nagyon szerettem volna újra olvasni, és nagyon, hát egyrészt nagyon kíváncsi voltam rá, hogy milyen a fordítás. Engem mindig nagyon érdekel, hogyha van egy regény, amit angolul olvastam, az magyarul milyen, és ez tényleg jó. Úgy érzem, hogy a válasz által beszélt nyelvet, azt elég jól sikerül átadni. Egy-egy olyan kivételtől eltekintve, ami mondjuk nagyon szlenges. A magyar fordításokban eleve nagyon nehéz a különböző angol szlengeket átadni, mert nálunk ugye főképp a nyelvújítás óta még tájszólás sem annyira erősen van jelen, meg ugye az alapvető történelmi sajátosságok folytán azért elég nehéz magyarba átültetni bármiféle, pont az angolból szlengeket, ami meg talán a világ legtöbb ilyen dialektusával, vagy egyik legtöbb ilyen különböző dialektussal rendelkező nyelve. De egyébként tényleg nagyon jó a fordítás. Másrészt én ezt mivel mindenkinek ajánlgattam, ezért azt gondoltam, hogy nekem kötelességem újraolvasni, amikor végre megjelen magyarul. Úgyhogy ez motivált elsősorban. A másik könyv egyébként, ugye mondhatod, hogy ez nem kifejezetten inspirált téged a szövegírásban, de esetleg más könyv konkrétan? Hát azért szerintem nekem vannak ennél erősebb olvasmányélményeim bőven. Tehát, hogy ha már posztmodern és amerikai szerzők, akkor Pynchon nekem nagyobb kedvencem. És ráadásul ő azért elég konkrétan ihletett pár galaxisok számot, amik közül majd játszom is. Illetve hát tényleg azért tök sok olyan regényt tudok mondani, ami esetleg jobban jelen van az életemben. Pont most ezt azért tettem ki, hogy ezzel is ugye az élet és irodalom a buszon hangulatot fenntartsam, ez a Hellertől a képzeljétek el, tehát Hellertől a 22-es csapdáját azt évente egyszer újraolvasom. Mégse került be egyetlen galaxisok számba esem. Szóval nem biztos, hogy úgy mérhető egy regénynek a jelentősége az életemben, hogy bekerül-e a galaxisok életművébe. Mi az, ami inspirált egyébként a galaxisokat, akár Pegazus, akár egyébként, hogyha csak a teltalszövegedet nézzük? Hát igazából nekem egy ilyen nagyon fölfelé vezető íve volt a szövegírói pályámnak, ugyanis borzalmasan szar szövegeket írtam fiatalon, amikor elkezdtem szövegeket írni. Én pont most számolgattam, hogy 17 éve zenélek zenekarban, tehát több, mint az életem felét zenekarban töltöttem. Ennek a nagy részét dalszerző, szövegíró, gitárosként. Hát nem szívesen hallgatom vissza a régi szövegeim nagy részét, és akkor tehát nem csak a Gyök 2-ről, a Gyök 2 előtti időről beszélek, ugye nekem a Gyök 2 volt az első hosszú ideig tartó zenekarom, ami már egy nem annyira vállalhatatlan dolog volt Baján, de azért ott is vannak nagyon súlyos dolgok. És tulajdonképpen nekem az angol kitérő, ami a Zombie Girlfriend-del történt, az nagyon sokat segített, és valahogy én olyan 25 éves korom körül értem be. Tehát vannak olyan emberek, akik rögtön egy kész tudással, egy kész stílussal jelentkeznek. Én azért végigjártam ezt a borzalmas szimatszagros magyar alter szamár létre szövegíróként, meg zeneszerzőként is, és amikor az első galaxisok lemezt, ami akkor még Szabó Benedek néven megjelent szólólemez volt, megírtam, akkor valahogy minden összeállt, az addigi hatásokat sikerült szintetizálni, és az tényleg már egy erősebb dolog volt. De azóta is egyébként sokat tanulok szerintem, akár öntudatlanul is a szövegírásról, meg a zeneszerzésről, de kialakult egy olyan saját hangom, amihez már tudok igazodni. Nem ilyen káoszosan nyúlkálok ide-oda, hanem van egy olyan alap, amire tudok építeni. Na de a kérdés az volt, hogy mi inspirálta ezeket?
Hát igen, megpróbáltam megkerülni ezt a kérdést, mert ezekre a kérdésekre nagyon nehéz válaszolni. Pedig. A régi szövegeim, amik a galaxisok idején írottak, vagy a gyökkető idején írottak, azok sokkal absztrakt, tehát sokkal könnyebb volt nekem absztrahálni és a saját életemtől eltekinteni, azok pont a Sallai Lacival beszéltük a múltkor, hogy a szexről szóló legintenzívebb számainkat akkor írtuk, amikor mi mind a ketten szüzek voltunk, tehát ez így van. Az ember így főleg kamaszként írja a borzalmas dolgokat, aminek így nem sok köze van a saját életéhez, vagy csak valami elképzelt dologhoz. És szerintem minél idősebb, annál inkább beszivárog ez a fajta személyesség. Úgyhogy engem elsősorban a saját életem történései inspiráltak, illetve a velem megesett dolgok rekonstrukciói, amiket már a fejemben végeztem el. Tehát, hogy én nem az az ember vagyok, akivel történik valami, és akkor ezt rögtön megírja, hanem én az az ember vagyok, akivel történik valami, aztán 10 napig ül a szobájában, és aztán 10 nap múlva megírja, amire emlékszik belőle. Tehát én egy megtiszthatatlan narrátora vagyok a saját életemnek. Mondhatjuk azt, hogy ez lélektanban úgy változik, hogy amikor én is 21-22 éves voltam, akkor először hallgattam az első albumát a galaxisoknak, igencsak letargikus volt a 20-as éveinek az útkeresése, nyilván szerelem, karrier, és egyébként a karrier az mi legyen, inkább ugye szabadságra vágyunk, és a kedve egyébként arra szólnak, most pedig inkább van egy fokkal vitámabb. De inkább a kérdésem az, nem is erre válaszoljak, hogy mert meg is akartak kerülni az előtti kérdést, hanem hogyha a te mostani zenédet át lehetett konvertálni egy könyvbe, az milyen könyv lenne? Inkább úgy mondanám, hogy amikor én szöveget írok, akkor soha nem lírát próbálok utánozni. Én nem azt akarom, hogy olyan legyen a szövegem, mint egy vers, hanem azt szeretném, hogyha olyan lenne, mint a próza. Nekem mindig az a célom, ezt nagyon ritkán sikerül elérni, hogy olyan dalszöveget írjak, ami leírva, központozva egy kis novella. Nagyon ritkán sikerült ez. Ennek megfelelően én azt szeretném, hogyha mondjuk az én lemezeim egy ilyen novellás kötetszerűségek lennének. Éppen ma rendeltem meg Ellen Gilchrist ilyen déli, kicsit ilyen Southern Gothic amerikai novellát, főleg novellistaként ismert írónőnek az egyik gyűjteményét. Ezek az ilyen nagyon jellemzően blazírt és mégis érzelmes novellák azok, amik közel állnak hozzá, amik olyanok, mint egy várrándítás a teraszon egy nyári délutánon, hogy kerüli a pátoszt, meg kerüli a nagyon túláradó érzelmeket, és mégis képes úgy meghatni, hogy nem érzed azt, hogy ez gics. De most lehet, hogy nekem ez nem mindig sikerül, de igyekszem. Van esetleg konkrét ilyen könyv, ami nagyon hasonló a zenéthez? Hát általában azt szokták mondani, én bevallom őszintén, hogy nem annyira szeretem a kortárs magyar prózát, és sem a lírát, mert általában nagyon bölcsészesnek érzem, és van ez a fajta bölcsészkedő stílus, amit egyébként tökre megértem, hogy sokan szeretnek, de én nem szeretek, és ehhez szokták hasonlítani a galaxisokat, úgyhogy azt szoktam érezni, hogy valamit rosszul csinálok. De mondom, például a The Age of Miracles című Ellen Gilchrist novellás kötet, az egy olyan novellás kötet, amilyen lemezt én szeretnék csinálni egyszer. És milyen könyvet olvasom most, ha van ilyen? Vagy mi az, amit elben van? Hát most a képzeljétek el a Joseph Hellertől, mert rájöttem, hogy ugye szerintem minden magyar háztartásban megvolt egy bizonyos generációban a 22-es csapdája, a Valami történt. Ugye Valami történt az a regény, amit mindenki megvett, miután elolvasta a 22-es csapdáját, és aztán senki nem olvasta végig. Nekem is harmadszorra sikerült, de nagyon szeretem. És rájöttem, hogy vannak olyan Heller regények, amiket még nem olvastam, pedig ő nem írt túl sok regényt, úgyhogy most az idei évnek az a projektje nálam, hogy felpótolom az összeset. Ahogy tavaly például az volt a projektem, hogy Graham Greene-től minél több dolgot elolvasok, ami sikerült is. Hát akkor jó olvasást, előtte viszont jó zenélést. Köszönöm szépen, és köszönöm a beszélgetést. Mi is köszönjük.